Figyelj ide, állj meg, állj meg, állj meg! Ki is fognak csinálni, elkapja a sörbetot! Akkor az már pedofil. És neked a pici nő? Nem lehet jönni élébe, te kutya! Ó, akkor hívjál vissza, mert hiányzol. És nem tudom, hogy mit mondjak még. De azért jó lesz majd látni, ha lemegyek. Majd este leszek, te is legyél. Na beszélünk el. Igen, tudunk majd beszélni. Csak ha te is akarod. Ja, kicsim vagy. Na, most végeztünk a munkával. Na, most vagyunk itt a pénzért. És majd beszélünk, de nem írásban, hanem hangüzenetben, jó? Jól vagy, kicsikém? Hiányoztál, amúgy írtam neked, meg válaszoltam is pár kérdésedre, de nyugodtan rakjál fel kérdéseket, ha én rólam szeretnél jobban megismerni, vagy valami. Utána majd én is kérdezek tőled. Még most jöttünk a munkából, még egy kicsikét boros vagyok. Gyertek ide, gyere. Hamarosan érkezik, hál' Istennek, nem kellett most sehova máshova mennünk, nem is emlegetünk semmit. Percek kérdése, hogy itt lesz. Még várjuk, dohányboltban van, velünk szembe van a dohányboltba. Pár lépéstől van azt, hogy itt olyan. Hát szerintem 2 óra, mire ide esünk. Lehet nekünk kéne oda menni. Most már jobb lenne, amíg mennék. Jó, lehet, hogy sokszor mondtam percek kérdése, de úgy is lett volna, de hát ezek szerint kiderült, hogy nem, mert ez gyök 2-vel érkezik. A börtön ablakába. Sziasztok, chat! Most leszalkoljuk. És úgy nézek ki, mint egy nagy vlogos. Most le fogjuk spekelni. Hogy már lesz az illető. Akkor már jött? Milyen szökő? Ott van az ebránál szerintem. Zebránál. Aha, itt van az ebránál. Egyedül van. Úgy teszek, mint a telefonálok. Itt van az illető. Figyeljetek, itt van az ebránál az illető. Hátulról fogjuk kerülni az illető. Most a telefonálok, bukjunk le. Itt van, látjuk. Húha! Most kezdtem el izgulni. Én is. Ott sétál, ott ment le. Itt ment le. Ráfutunk? Vagy? Készüljetek. Készítse mindenki a felvételt, fiúk, lánya. Most megyünk hátba. Készen állsz? Hajrá! Na, akkor ide lenne beszélgessünk szerintem. Tudod, hogy miért vagyunk itt, nem? Nem megköszönöm. Tessék? Igen, csak meséljen. Igen. Köszönjük. Vivit várok, ugye? Ő mondta, hogy jöjjek le. Igen. Látod itt a Vivit? Nem. És akkor nem utazkál? Honnan? Tessék. Kit érdekel? Nagyon sokba került a víz. Ki a fasz érdekel, te honnan utaztál? Ki érdekel a pénzed? Nem azért mondom. Tudod, hogy mi a faszomat csináltál? Én tudom, De mit? nagyon mit? Ezek a ide jó. Ki mondta azt, hogy 18? Egész végig velem beszélt, hogy tisztában volt a lazdog 13 éves. Az egész csak csitálás komú. Egész végig velem, egész végig velem beszéltél ember. Én nem tudtam. Nem, le lett írva, nem is el is mondom, a hívásban nem tette. Tegnap, mikor tesóddal iszolgattál, hogy ki a faszommal. Mondtam, hogy tudjál, a tesótól nem vagyok 18, hanem 13. Azt mondta, hogy nem, de viszont te azt mondtad, hogy te tudod. Tisztában voltál vele, ezekről mind felvétel van. Tisztában vagy ebben? Én tudtam, akkor ezek kerülnek már. Most már tudtam vagyok. Tisztában? Szerintem ezzel mit követtél el? De mit? De mit? Mit követtél el? Mondja, hogy írgálunk. Biztos?
Össze a szerelvedését, a kikézzel polimodárnak engem? Végig velem beszélt, végig velem kommunikálni. Engem nézett polimodárban. Szexuális tartalmakat próbálták kisalni. Ezek mind bizonyíték van, Béla. Ezek mind bizonyíték van, te ne akar minket meg tudod szólni. Jó, nem visszafordul, mert a kettő a Nézzük vissza, kiírták elsőt, nézzük vissza. én, de tudod, mint nem az. Igen. És tisztában, annak a tudatában volt, hogy a 13 éve. Nem azért, nem a szarszakból lesz tenni. Semmit. Nem, ezt beszélgetni. Akkor miért vagy itt a helyszín? Miért vagy a megbeszélt helyszín, ha nem akarsz tőled megmondani? Vagyis, akkor most már te írtad akkor, egy ögeste, mert nincs itt a anyja, az apja elment valahova. Nem tudom, hogy azt kell dolgozni. Akkor miért vagy itt a helyszín? Azt eljöttem, de bevallom az őszint, azt eljöttem hozzá. De itt vagyok, már tudom, hogy mi van. Visszavarja ez, amit követtél el? Én tudom, Na mi? vagyok. Mondjad, mit? Nem tudom. Na hát akkor miért sem vagy tisztában? Képbe legyen, ne keresd a könyörgöm. Ez pedofília bűncselekmény, mit nem tudsz, hogy pedofília? Hallottam már. Hallottál? Akkor mi az? Mi az? Mi az? Nem néztem a tévét. Mi az? Nem tudom, mert nem nézem a tévét. Most is munkából jöttem el. Tévében vannak a pedofília dolgok. Én Ez törvényben van benne. Segítek, pontosítok. 14 évtől saját beleegyezés, nem számít bűncselekménynek. 14 év alatt bármilyen szexuális nemű kizsákmányolás, vagy bármilyen olyan intim cselekmény, az már pedofiliának minősül. A büntető törvénykönyv, a BTK-ban belül a törvényben benne van ez mind szóra. Ha? Tudjátok, hogy ilyen kellemet elzsakoztam fikteket. Hát minket nem, saját magadat hoztad kellemetlen helyzetbe. Még egyszer bocsánat, Ez nem lehet megbocsátani. Ha most valóban ide van ez a 13 éves kislány, akkor mit csinálta vele? Most őszintén, mi nem bántunk, nem azért, mi nem fogunk téged Fogunk bántani. nem tudnénk téged bántani, addig nem bántunk, amit te nem teszel olyan lépést ellen. Nem, normális ember vagyok. Normális gondolkodásnál, nem az akár kíványoséget. Igen? Mi nem ítélünk el senkit, mi csak annyit, hogy mit szerettél volna ettől a kislánytól. Megismerni. Nem aludtam volna Isten. Na várnak, most az öcsémmel beszélgettem, várnak hozzá. Igen. De feljöttem. Pedig úgy volt, hogy akkor hétfőn fog tudomálni, egy illet megbeszélve. Éget meg, de már pártozottak a rendszer. Eljöttem, igaz, eljöttem, mert itt Györgyben van egy ismerőtön. Aha. És oda be kell majd mennem, a lényén, mivel ősöktek fel. És mondom, akkor eljövök, hogy megismerjem most az őszintét. Megismerjem, de nem akarszom ott hogy más nem az. És mit csináltam volna még velem? A mesélgetted, hogy ide-oda elmegyek, vagy elmegy veled a Vivi, bemutat egy-két helyet. Ez így volt? Mondtam, hogy elmennek a mozgóba, mert itt volt a persze, nem ügyeltem, hogy közelesztem volt felé. Jó, 2 lehetőséget tudok adni neked számolni. 2 közül tudsz választani. Menjek el. Nem, hallgass ezt el végig. Az első lehetőség. Rendőrre hívunk, elküldjük nekik az összes bizonyítékot, és majd az alapján fognak jogi intézkedést tenni ellened. Ez az első lehetőség. A másik lehetőség, hogy nem hívunk rendőrt, nem viszik ezt az egészet jogi útra, viszont a felvételeket azokat a nyilvános hálóra fogjuk feltölteni. Arccal, mindenen együtt. Te döntöd el, melyiket választod. Nekem van hogy azt hiszem. Benne? Akkor nem probléma, hogyha kamerához téged is vanni fog. Nem. Akkor nyugodtan. Nem tudom venni a márka miatt. Most elmondom neked, itt vagyunk élőadásban, mert mi ezzel foglalkozunk, vegyünk nyugodtan. Majd hát elvegyél minket nyugodtan. Mi itt vagyunk élőadásban, pont ezért, mi ezt a feladatot, ha ezt a feladatot csináljuk. De milyen embereket, mint te, azért akarjuk. De milyen embereket, mint te, azért akarjuk embereket, hogy mutatni, és arra szeretem azzal, hogy majd valójában a 13 éves kiszorú kislánya, vagy netán, hogy ha fiatal kislánya, bármilyen nem is tettem, és szakszerűen értesítenek. Ezzel tisztában vagy, ennek a tudatában tisztában vagy. Igen. És akkor te szóval gondoltad komolyan. Na mégis itt vagy a tett helyszínen, a megbeszélt helyszínen, és oda, hogy ide tudtál találni, ma azon gondolkozunk, hogy mi megyünk el hozzá. Na, nem tudsz eljutni. Igen? Mert jobbra-balra mentem, senki nem hívekkel. Lassan nyugodtan. De most képzeld ezt, tényleg, te most leutaztál 3 órát Pestről, igaz? Jól tudom? Tompáról voltam. A lényeg, hogy Pesthez közelről. Leutaztál majdnem 3 órát, vagy több mint 3 órát. Végül is, ha így most belenézel, semmiért. De ez minden lett volna, hogyha ebben nem mész bele. Megértem, most őszintén megértem, mert nem értem. Meg így van. Így most van az. Igen. Meg a muncsel, azt hittem, hogy merre vagyok. És te ezt úgy gondoltad komolyan, hogy valójában hány éves is vagy? 30. Ahogy gondoltok komolyan, hogy 30 éves, tehát 13 éves kislány alatt azt találkozni. Volt már, nyugodtan őszintén válasz, hogy mi nem bántunk, nem csinálunk semmit. Volt már hasonló észrevétel veled ezzel kapcsolatban, hogy te már beszélgettél fiatalabbal? Volt már ilyen, nem? Meg találkoztál senkivel? Megtalálkoztam, még el volt az elköz. Ez volt a legelszín. Igen? És nagyon messzire jöttem. Hát ilyet legyen, de. Hidd el, hogy minket az nagyon nem érdekel, hogy milyen messzire jöttél. Gondolkozol? Igazából.
Miért írta a Viviannak vissza? Mindegyiknek is te írva, és szerintem én tudom mindegyik. Itt lett volna az a 13 éves kislány. És gondoljunk bele. És azt mondja, menjünk fel hozzá. És ő elkezdett volna levetközni. Mit csináltál volna vele? Elnyomtam hozzá. Hát a beszélgetések alapján, meg a videóhívások alapján nem így tűnt, hogy te nem akarsz, hogy a személyen folytalan tudást. Aztán lehet, de én nem bölöskösítek ott. Jó, hogy lejöttem, megismertem volna. Leírtam is neki, és tudott várni, amit beszéltünk. Ilyen nem szerettem, hogy mondjuk elvettem volna Magiba, mondjuk a McDonald's-ba Havanusztán, meg egy ilyen különhelyes, ahol vannak. Aha, Pécsen átraktuk meg őket. Egyedülálló vagyok. Egyedülálló. Hát figyelj, erre vannak külön megfelelő ilyen oldalak, platformok, ahol ezen ellen tudsz tenni. És te kell ezt hozzá, végül is. Igen, csak nem tudok regisztrálni ilyen dolgokra, mert nem értek ezekhez a telefonok. Nem nagyon értek. Messenger tudom használni, a Pages-et, de nem tudok regisztráltatni. Ismeri más telefonom is. De azon nem tudok boggatulókat csinálni. Látod azt? Most, hogy kívjuk a rendőröket. Hát ez ismert. Igen. Ezt nem tudok nóra. Lögtött eljára. Igen. És ha valóban elítélnek téged pedofiliáért, akkor mi lesz? Hát nem megyek a Drónfonba. De azt mondom, nem akarom, hogy leszik beszélni normálisan. Azért vagyunk itt. Azért vagyunk itt, mert normálisan szeretnénk megbeszélni. Neked a lehetőséget, elmondtam a zámok a B-ben, hogyha a B-t választottad, ezzel együtt beleegyeztél mindenféle személyi dolog, ami veled kapcsolatos, az írottan látható legyen. Igen, beleegyeztem. Nagyon megbántam már, azt nagyon megbántam, mondjuk nem. Hogy ennyit utaztam, tényleg majdnem 10 000 forintot elbasztam, a Henryre. Látod? Ezt mondtam az előbb, hogy ez nem lett volna az egész. Hogyha nem Lenne egy csöppesed, legalább a törvényelve, de nem is a törvényel legyen utcába, hanem azzal azok, hogy mégis egy kis kurva, a faszomat beleverengetsz, inkább nem írok neki vissza, inkább nem folytatok vele beszélgetést. Hogyha azzal kezdted volna, hogy bocsi, te 13 vagy és nem szeretnék veled beszélgetni, akkor is felfedtem volna magam, és elmondtam volna, hogy röpidálok, átmentél egy teszten, nem vagy pedofil, nem nyilvánít véget senki pedofilnak, és akkor elvárunk, és akkor nem lett ez az egész, nem lett volna az, hogy több mint majdnem 10 000 forintot elbasztál, több órát, több száz kilométert utaztál azért, hogy tudjál találkozni a 13 éves kislánya. Így van. Hát, elnézést tőletek is, hogy így iránygattalak benneteket. Nem, meg Nem. hogy Nem, tőlünk nem kell elnézni filmet, igazából nem tőlünk kell, hanem az emberek. Mi ezzel foglalkozunk? Akik az emberek, mert több napon keresztül mind élőadásban streamelve lett az egész élő közvetítés alatt át az egész videóbeszélgetésünk, az egész üzenetváltásunk. Sok száz ember, akár sok száz ezer ember látta végig, hogy valójában milyen emberek léteznek a mai világban. És sajnos egyre több ilyen ember van, mint te. Hiába mondod azt, hogy nem vagy pedofil, de mégis itt vagy, mégis itt vagy a tett helyszínén, mégis lejöttél több száz kilométert utaztál azért, hogy 13 éves kislánynak találkozzál. Szerinted ez normális? ezt tudom meghatározni. Elengedtek. Nyilván nem tarthatunk itt, meg nem is akarunk itt tartani. De annyit kérek tőletek, ha megindultak, mert ha élőadásban vagyok most, akkor majd azt nem szeretném mondani, hogy miért, de ha majd meghallgatás videóhíváson kívül, akkor elmondom. Várjál, nem tudom, hogy kell így. Rablás elítétek téged, mikor ítétek el téged rablásért? 2016-ban? És mikor szabadultál? Most szabadultál a börtönből azért, mert rablásra elítétek téged. És miért raboltál, szabad tudni? Ugye be voltál drogozva? Mit szívtál? Szívtam tisztály, hollandok. És mellettek? Újazmat mellett. Tegnap is csak azért nem a barátnős testvéremmel. Hát nem az alkohol a lényeg itt, hanem a kábítószer. De nem is az egész. Követtek el az emberek hibát az életben. Az élet nem egyszerű, ezzel mindenki tisztában van. De azért mégis itt az észnek fejbe kellett volna lenni, hogy valóban nem fogsz csinálni egy 13 éves kislánnyal. Megbántam. Megbántam nagyon. Miért nem lehet úgy az más állampolgár? Ilyeneket csinálni? Nem tudom, nem akarok hazudni nektek, de még ebben a börtönös data vagyok, sem még ez a világzó. Még egy hónapja vagy kétnek, itt három, hát nem bírtam még itt életedni. Nem tudok a szeretetet, nem tudom, boldogságot, az asszonyom elhagyost. És csodálkozó. Elkövettél egy bűncselekményt, szerinted ezt valaki eltűri a mai világban? Szóval te igazából mondhatod, hogy egy közveszélyes ember is vagy, mert ültél börtönben rablásért. Most ami elengedünk, elmész valamerre. Szirabolsz egy ember. Nem csinálok ennyit. Ma Pestre eljöttem ide, de ott nem csináltam kenni. Nervisen dolgozok, csak most eljöttem, mert olyan muszokörbe voltam, hogy nekem nem jött be a pálya, nem jött be. Szemetet én nem fogok szedni, nem ilyen személyszedni bújtunk, oda vittek ki. Nem jött be, hogy ide az akkor így napot. És tényleg nem akartam tőle, nem. Jó, most írta, igaz, hogy valahogy írta, hogy menjek be hozzá. Kérdeztem azt, hogy a párik nem mentek el. Mondta azt, hogy
hogy legyen felnyugodtan. De nem tudtam, hogy ez itt egy Facebook, mert az ember könnyen belesik ilyenekbe is. Mert a kapesi szeretetes, akkor belemegy mindenbe. Itt csak az a probléma, nyugodtan mondd végig, tiszteletbe tartom. De nem akarok semmi problémás, hogy az ember felülni szoktam. Mi nem csinálunk bele problémát, hogyha normálisan meg tudjuk beszélni. Igazából Már most is megvettem egyet kutyára. És akkor köszönhető magadnak. tudtam, hogy merre vagyok. Elmondom őszintén, Olyan voltam. a rendőrség kétféleképpen intézkedik egy feltételezett pedofil emberen. Az első, hogyha valójában sértett fél van az egészben, ez tényleg egy fiatal kiskorúban sértetben. Ez az egyik, ami véget csinál. A másik, ha most mi hívnák, ha most mi tárgyaljuk a 112-et és rendőrt kérünk ide, téged automatikusan bevisznek. Ha nem 24, legfeljebb 72 órára őrizőt fognak téged veszni. Lesz egy gyorsított eljárás ellened, a bizonyítékok a 72 óra alatt a rendőrség meg fogja kapni, át lesz neki adva, áthozzék a videófelvételektől kezdve mindentől, és az alapján fognak téged majd elítélni, ami alsó hangon 2-3 év börtön. Most, úgy, hogy te most szabadultál a börtönből, most elkövetted a bűncselekményt, és ez... Tessék? Micsoda? Várom írni, nemrég szabadul. Jászolna vagy... Azért nem akarok semmi megbeszéltem mással. Aztán megbeszéltük a dolgozat, az a megye. Elfelejtem ezeket a dolgokat. Mert fájtak, ha nem, van attól nyomtam, van egy 42 éve. Jó van akkor. Több ilyen ne forduljon elő, mert még egyszer találkoznunk kell, akkor rendőrséggel jövünk együtt. Ha meg is értem, hogy kérdezettek. Én kell lenni párszul, ha nekem volt egy 12 éves itt. Na, indulj ki ebből, hogyha neked lenne egy kislányod, és egy ilyen ember, mint te, csinálnál vele? Na látod. Ég veled? Jó. Na, gyerekek, ez is pipa. Igazából ezt is megcsináltuk. Té, Dupla V. így lett a kezem, mi? Úgy van szárdál. Postán, izgultál mi? Dehogy is. Én nem. Csak izzadó, jó. Befájt. Ezt tudtuk tenni. Köszönjük, hogy megtekintetted a videót. Kérlek, támogasd a munkánkat egy lájkkal és egy feliratkozással, illetve tekints meg az elérhetőségünket a leírásban.